Milosevic, Dramić ennyi, természetesen pillanatokon belül kialakulnak a párok. 6-3 az állás egészen addig, amíg Kendrick Perry ellen indul. Perry, most ezt szépen firkálták meg az amerikaiak. Vojvoda átlövi a túlsó sarokba. Perinek ütemre jön, bele is áll, és nem csak bele áll, hanem bele is dobja. Peri a sarokból, csak úgy csinál, mintha Ford keni rá, és ez is bent van. Quincy Forbes, Andrics tolja be Karadzsicsot, megugrasztja, és 5. percben járunk. Itt viszont Quincy Ford dobja be második tripláját, alőbb labda a sarokban. Ott volt Milosevic, de Poják! Dob egy triplát falttal együtt. Poják és belépett a pozícióba, ahova várhatta a labdát. Oda is érkezett, és ezt le tudta fülelni. Tótár továbbra is 1-3. Milosevic. Hát, hogyha nem védekezsz. 13 pontos olajelőny. Vojvoda tesz arról, hogy 15 pontos le. Vojvoda beüti két ember közé a labdát. Aztán fölteszi. Vojvoda. Ugye félszemmel már az órán, és egy null szögből eresztett dobás, Vojvoda Dávid, 9 pontos. Ford Thompson forgatja be aztán, mivel érkezik, besegíteni Kemal Karahul. Perry egy dobócsal után közelebb lép, és a beosztás centerezés, még egy Tóth Ádám zsákolás. Vojvodának ez teljesen légüres dobóhelyzet, és Vojvoda Dávid be is dobja, 12 pontos. 2,5 perc telik el, és még mindig nincs kecskeméti pont. Van viszont már Szonikert, még 10 másodpercig tehetjük ezt. Kovács Péterré viszont vállalható, nem csak vállalható, hanem biztos olajvezetés. Kendrick Perry pedig ráadásul labdát is szerez. Aztán zúz egyet ő is, kiperdül a labda. Ezzel pedig lehet indulni. Hoppá! Perry. Kovács Péter megjátszható, Perry azonban inkább rákeni. És ennél jobb választása nem is nagyon lehetett volna. Vojvoda, azt el lehet dobni. Illetőleg be is lehet dobni Vojvoda Dávid. Asztal mellé és még egy kis melóra beszáll. Poljákra rázuhan Molnár Dániel. És Kovács Péter is jön. Andrics battyog le.